Véget ért a londoni e-commerce expo első napja. Igyekszem minden évben eljönni, mert az angol piac sokkal fejlettebb, mint a magyar, online kereskedelem szempontjából, így nagyon sokat lehet tőlük tanulni. Ez egyben egy konferencia és kiállítás is, tehát gyakorlatilag nagy tech cégek is jelen vannak, illetve különböző ügynökségek, kereskedőket hívnak meg, szóval alapvetőleg nagyon érdekesek maguk az előadások is, meg maguk a kiállítók is. Gyakorlatilag itt olyan logisztikai cégek, világszínvonalú logisztikai cégek vannak jelen, vagy kereskedők, és kiállítanak, mint például a Temu, ő ugye a platformját akarja megnyitni a nyugati kereskedők előtt. Olyan nemzetközi fejlesztő cégek is állítanak ki, vagy adnak elő, mint amilyen például a Shopify, de megjelennek itt fizetési szolgáltatók is, mint amilyen a PayPal is. A konferencia nagyon speciálisan működik, ugyanis kereskedőknek ingyenes, tehát online kereskedőknek ingyenes a részvétel, tehát a szponzorok és a kiállítók fizetik a konferenciának a megrendezésének a költségeit. Az előadásokban ennél fogva logikusan van valamennyi sales, de általában mindig nagyon kulturáltan csinálják, és nagyon sok értéket adnak az előadásokban, és a végére beraknak egy-két sales mondatot, egy call to action, de egyébként tényleg nagyon jó előadásokat szoktam hallgatni. Szinte minden előadásban kisebb-nagyobb mértékben elhangzik az AI-nak a fontossága. Itt például a Microsoft képviselőre arról beszél, hogy hogyan lehet minden webshopnak egy saját copilotja, ami a vásárlókat segíti, és ehhez hogyan kell struktúrálni a termékadatbázist, hogyan kell megteremteni ehhez az alapfeltételeket. Az egyik előadó azt ecsetelte, hogy az AI felhasználásának mely a legfejlettebb módja, és hogyan lehet eljutni az AI agent használat fázisáig. Egy ügyfélszolgálati voicebotot is demózott, bemutatta annak a szerkezetét, illetve a kialakítása, hogy nézett ki. Angolul nagyon jól működik. Nagy kérdés számomra, hogy magyarul tudna ilyen jól működni, gyakorlatilag semmiféle késés nem volt a válaszaiban, teljesen természetesen hangzott, és KKV-knak is elérhető, legalábbis árszintben. Ezek voltak számomra a londoni e-commerce expo első napjának legizgalmasabb előadásai és részletei. Igyekszem a második napról is csinálni majd egy összefoglalót.